Sziasztok, én Pankix vagyok, és amint azt ígértük nektek, a Mester MC irodából fogunk forgatni. Ezzel a videósorozattal az a célunk, hogy bemutassuk a Mester MC mindennapi életét. Hogyan történik egy napunk, kik dolgoznak a Mester MC irodában, kik a programozók, kik az adminok, kik a staffok, ki a support, ki a designer. Igyekszünk az egész céget majd nektek bemutatni. Beavatlak majd titeket abba, hogyan is kezdtük az egészet, mi a Mester MC sztori, hol tartunk most, és mi a jövőképünk, mik a terveink. Megmutatjuk majd nektek, hogyan készül a Pankix figura. Nem neked szóltam, Pankix, menj légy szíves klipet hajkurászni. Elmondjuk majd, miért készülnek ezek a szép kis Mester MC-s remek művek. Készülnek mögöttem ilyen Mester MC-s blokkok, ennek is, mint mindenek persze megvan az oka. További kellemes szórakozást kívánok mindenkinek a szervereinken. Honlapunk ugye a mestermc.hu, Skype címünk a skype.mestermc.hu, e-mail címünk az info@mestermc.hu. Köszönjük, hogy néztetek minket, sziasztok!